Sziasztok, Gyüre Andris vagyok. Jelenleg Mezőkovácsházán vagyunk, az egyik búzatáblánkon. Szántóföldi növénytermesztéssel foglalkozunk, búza, kukorica, napraforgó, illetve repce, körülbelül 500 hektár nagyságrenden. Ezeknek a növényeknek a táplálását a Fertilia Kft-vel karöltve szoktuk megoldani. Ez egy hatalmas élmény volt számomra, még soha nem vettek kezelésbe profi fotósok. A gépek is lenyűgöztek, amivel dolgoztak, illetve a szakértelmük. Lehet, hogy most egy kicsit zilált a külsőm, de nemrég lett vége a fotózásnak. Nagyon tetszett, és hogyha lehetne még egyszer, akkor biztos megismételném. Jövőmet abszolút a mezőgazdaságban gondolom el. Én gyerekkorom óta ebben nevelkedtem, úgymond szüleim erre neveltek. Szerintem a szerencsések közé tartozok, mert a munkám egyben a hobbim is, és a hobbimnak élhetek. Szeretem a hatalmas nagy gépeket, szeretek a határba lenni, legyen forróság vagy legyen hideg. Ez a szakmának a gyönyöre, és én elképzelni se tudom, hogy mással foglalkozzak az életemben.